Ha az USA-ban akarsz dolgozni, nem elég, ha van egy jó szakmád és jól beszélsz angolul. Nem úgy van, hogy idejössz és egyszerűen találsz valami munkát. Az Egyesült Államokban legális a munkát vállalni, csak a megfelelő vízum vagy zöld kártya birtokában lehet. Azon cégeknek, szervezeteknek, akik munkavállalási vízumot szponzorálnak, előzetesen bizonyítaniuk kell, hogy nem találnak amerikai állampolgárt a pozícióra. Sziasztok! A mai részben a leggyakoribb nem bevándorló, de munkavállalásra alkalmas vízumokat mutatom be nektek. Én is nem bevándorló vízummal érkeztem az USA-ba, és immár közel 10 éve élek és tanítok itt. Ha esetleg te is tanárként szeretnél elhelyezkedni, és személyes tanácsadásra lenne szükséged, nyugodtan keres a libertestudio73@gmail.com e-mail címen. Ha egyéb kérdésed van, írd meg a komment szekcióban. A legtöbb nem bevándorló vízum esetében nem megengedett, hogy állandó letelepedést kezdeményezz, amíg ideiglenesen az USA-ban tartózkodsz. Ezeknél a vízumoknál bizonyítanod kell, hogy a vízum lejáratával visszatérsz Magyarországra, hogy sok dolog köt téged a hazádhoz. A H2A mezőgazdasági idénymunkavízum. Ezt kifejezetten mezőgazdasági, szezonális munkákra, például termésbetakarításra használják. Amerikai gazdaság szerződtethet téged egy idényre. Mielőtt téged szerződtet, a munkáltatódnak nem csak azt kell bizonyítani, hogy nem talált amerikai állampolgárt a pozícióra, de azt is, hogy a munka csak átmeneti. A H2B olyan ideiglenes munkavállalói vízum, amely szintén idényjellegű, de nem mezőgazdasági munkákra adják ki. Nem kell hozzá felsőfokú végzettség, de a munkáltatónak itt is igazolnia kell, hogy átmeneti jellegű a pozíció, és nincs elegendő amerikai munkavállaló a feladatra. A H2B vízum korlátozott időre, általában maximum 1 évre szól, de 3 évre meghosszabbítható. Ez a te vízumod, ha turizmus, vendéglátás vagy építőipari területen szeretnél elhelyezkedni. Tipikus H2B munka a szezonális szállodai, a síparki munka vagy az üdülőhelyi animátor. J1 csereprogram vízumra lesz szükséged, ha nyári munkát, diákmunkát szeretnél vállalni, vagy au pair programok keretében érkeznél, esetleg gyakornoki programban veszel részt. A J1 kulturális csereprogram vízumot csak erre jóváhagyott szervezeteken keresztül lehet igénybe venni. Ez a vízum programtól függően néhány hónapra vagy néhány évre szól. A továbbiakban olyan nem bevándorló vízumokról lesz szó, amelyeket kettős szándékú vízumnak is szokás nevezni. Mert bár ideiglenes a státuszod, jogszerűen nekiállhatsz a tartós letelepedés megszerzéséhez. A munkáltatót kezdeményezheti, hogy zöld kártyához juss. A H1B vízum olyan szakemberek vízuma, akik legalább alapfokú diplomával rendelkeznek. Csak is amerikai munkáltató igényelheti számodra ezt a vízumot. Leggyakoribb, hogy mérnökök, informatikusok, tudósok, kutatók, oktatók vagy pénzügyi szakemberek helyezkednek el H1B vízummal. Az évente kiadható H1B vízumok száma korlátozott. 2025-ben az alapfokú diplomát igénylő munkahelyek esetén ez a szám 65 000, a mesterdiplomát igénylő helyeken plusz 20 000. De vannak olyan oktatási intézmények és kutatási intézetek, amelyekre ez a limit nem vonatkozik. A H1B vízum 3 évig érvényes, és maximum 6 évre hosszabbítható. Az L1 a vállalaton belül áthelyezettek vízuma. Szóval, ha egy multinál dolgozol Magyarországon, esetleg az EU területén, lehetőséged van L1 vízummal átkerülni egy amerikai irodába. Csak ugyanazon a vállalatcsoporton belül dolgozhatsz. Ahhoz, hogy áthelyezzenek, minimum 1 éve már a cég alkalmazásában kell állnod, és szaktudást igénylő vagy vezetői pozícióba kell, hogy tegyenek. Az évente kiadható L1 vízumok száma nincs maximalizálva, mint a H1B.
Sajnos sok csaló próbálja átverni azokat, akik amerikai munkáról álmodnak. A leggyakoribb átverés az, amikor azt állítják, hogy ESTA-val vagy B-vízummal nyugodtan dolgozhatsz. Ne hidd el! Mindent ellenőrizz le, és hiteles forrásokból tájékozódj. Kérlek, nyomd meg a like gombot, és iratkozz fel a csatornámra, nehogy lemaradj a következő videómról, amelyben a bevándorló vízumokról lesz szó.